Az egyedüllét jobb lehet a lelkednek, mint bármilyen kapcsolat. Tudom, hogy ez kissé szélsőségesen, sőt kényelmetlenül hangzik, különösen, ha úgy nőttél fel, hogy a szerelem az üdvösség, a magány, a kudarc és a gyógyulás másoktól származik. De Carl Jung tudta, hogy egyes sebek csak csendben gyógyulhatnak meg. Egyes erősségek csak akkor jönnek elő, ha senki sem figyel, és egyes éned csak akkor ébred fel, ha feladod a társaságért való, minden áron való hajszolást. Ebben a videóban meg fogod érteni, miért lehet a tudatos egyedülélés a legmélyebb átalakulásod kulcsa. És amikor véget ér, többé nem fogsz kapcsolatokért könyörögni. Te magad leszel az. Maradj velem a végéig, mert megmutatom, hogyan alakíthatod át a magányodat erőforrássá, még akkor is, ha most még fáj. És ha még nem iratkoztál fel a csatornára, most itt az ideje. Itt a tudatosságról, az átalakulásról és a valódi pszichológiáról beszélünk, arról, ahogy az élet valóban zajlik. Szűrők és klisék nélkül. Korán megtanítják nekünk, hogy az egyedüllét a kudarc jele. A csendes, befelé forduló gyermeket problémának tekintik, az egyedülálló felnőttet pedig hiányosnak. A csendet körülöttünk gyorsan kitöltik a figyelemelterelő dolgok, a zaj, a hangok, hogy senkinek ne kelljen szembenéznie azzal, ami történik, amikor a külvilág elcsendesedik. Carl Jung szerint ahhoz, hogy az ember teljes legyen, be kell merülnie önmagába. De a kultúránk pont az ellenkezőjét tanította nekünk. Arra programoztak minket, hogy mások szemében keressük az identitásunkat, hogy építsünk egy személyiséget, egy társadalmi maszkot, amely tetszik, alkalmazkodik és elkerüli az elutasítást, mintha ez lenne az igazi énünk. Az idő múlásával összekeverjük a kapcsolódást a függőséggel, és minél jobban megerősítjük ezt a mintát, annál veszélyesebbnek érezzük az egyedüllétet. De ami igazán fáj, az nem a jelen. A magányban felszínre kerülő fájdalom a múltból származik. Régi érzelmi nyomok, meg nem gyógyult elutasítások, félreértett elhagyások kerülnek elő, amikor nincs senki, akinek szerepelni lehetne. A sebzett ego pánikba esik az ürességben, mert az ego függ a válaszoktól, az elismeréstől, mások jelenlététől, hogy létezésének érzése legyen. A lélek nem fél a csendtől, de az ego fél, és jó oka van rá. Arra kondicionálták, hogy külső elfogadáson keresztül maradjon életben. Az ego számára az egyedüllét kockázatot jelent. A lélek számára pedig hivatás. Jung tudta, hogy vannak pillanatok, amikor visszavonulás szükséges. Nem menekülésként, hanem átmeneti szakaszként. Amikor egyedül találjuk magunkat, zavaró tényezők nélkül nem ürességet érzünk, hanem a tudatalattiba szorított tartalmakat, és itt kezdődik az igazi munka. Az egyedüllét kényelmetlen, mert arra kényszerít, hogy érezzünk. És érezni, amikor csak a reagálásra vagyunk szokva, mélyen megrázó élmény. De éppen ebben a kényelmetlenségben kezdődik az individuációs folyamat. Amikor abba hagyod a csend elől való menekülést, és elkezded hallgatni, nem gyengeség jelenik meg, hanem tisztaság. Nem azért büntetnek, mert egyedül vagy. Meghívást kapsz, hogy újra kapcsolatba lépj önmagaddal, talán először közvetítők nélkül. Amikor ez a kapcsolat újra létrejön, nem eufória kíséri. Csend kíséri, és gyakran egy üresség, amely úgy tűnik, semmit sem ígér. De éppen ebben az ürességben kezd újra lélegezni a lélek. Carl Jung az individuációt annak a folyamatnak nevezte, amelynek során az ember azzá válik, aki valójában. Nem azzá, akit mások vetítettek rád. Nem azzá, amit a társadalom elvár, hanem azzá, ami benned létezik. Amikor minden maszk lehull. És ez az út nem a zaj közepén kezdődik. Akkor kezdődik, amikor úgy döntesz, hogy visszavonulsz. Amikor ahelyett, hogy elterelnéd a figyelmedet, úgy döntesz, hogy befelé nézel. Az önkéntes visszavonulás nem menekülés, hanem bátorság.
Azzal mondod a tudatalattidnak, készen állok arra, hogy meglássam, amit eddig elkerültem. Ez az a pillanat, amikor a karakter félreáll, hogy helyet adjon az embernek. Amikor a színpad összeomlik, és elkezded felismerni a színész mögött rejlő embert. A társadalom arra tanított minket, hogy a mozdulatlanságot veszteséggel, a magányt gyengeséggel társítsuk. De Jung szerint éppen a szünetben kezdődik el az önmagunk, a psziché valódi középpontjának feltárulása. És ez a folyamat nem zajosan történik. Finom, csendes, eleinte szinte észrevehetetlen, de mélyreható változást hoz. Amikor a külső zaj elhal, először hallod meg a lelkedet, és az nem sikít. Suttog. Felfedi az emlékeket, az intuíciókat, az érzéseket, amelyek a sietség, a zavaró tényezők és a másoknak való megfelelés igénye alatt voltak eltemetve. Természetes, hogy ebben a pillanatban furcsa érzés keletkezik. Kényelmetlenség, hogy nem tudod pontosan ki vagy a rutin, a szerepek és a kapcsolatok nélkül, de ez éppen annak a bizonyítéka, hogy a helyes úton jársz. Az igazi én nem egy kész ötlet, valami, ami lassan tárul fel, amikor belső tér nyílik rá. Ez az út nem egy egyenes vonal, hanem egy mély merülés. Egy folyamat, amelyben nem adsz hozzá, hanem elveszel. Amelyben nem keresel valamit kívül, hanem visszatérsz valami lényegeshez belül. És ez csak akkor lehetséges, ha tudatosan úgy döntesz, hogy kilépsz a világból és belépsz önmagadba. A magány itt már nem hiány, hanem jelenlét. Olyan intenzív jelenlét, hogy először veszi észre azt, ami mindig is benned volt, de soha nem volt helye kibontakozni. Ebben a jelenlétben kezdődik valami finom és egyben mélyreható folyamat. Ami egyszer olyan szilárdnak tűnt benned, repedéseket mutat, de ez nem pusztulás, hanem kinyilatkoztatás. A jungi pszichológiában persona néven nevezzük azt a maszkot, amelyet viselünk, hogy elfogadjanak a világban. Ez a szerep, amelyet játszunk. A kedves, az erős, a karizmatikus, a vicces, a hatékony. A persona nem hamis, de korlátozott. Azért építjük fel, hogy beilleszkedjünk, hogy megvédjünk magunkat, hogy valahova tartozzunk. De eljön egy pillanat, amikor már nem illik ránk. És ez a pillanat szinte mindig csendben történik. Mert amíg emberek, feladatok, elvárások vesznek körül, a persona pajzsként működik, de amikor minden elcsendesedik, amikor senki sem figyel, akkor már nincs értelme. Rájössz, hogy sok dolog, amit csináltál, éreztél vagy mondtál, automatikus reakció volt, érzelmi függőség, tanult reakció, az elfogadás színjátéka. És amikor ez a színjáték összeomlik, ijesztő lehet, mert csak te maradsz. Nyers, valódi, megíratlan. De pontosan itt kezd megjelenni a lélek. Jung szerint az individuáció csak akkor lehetséges, ha a személyiség elveszíti hatalmát. És ez nem erőszakkal történik. Fokozatosan, amikor abba hagyod a karakter táplálását, és elkezded fenntartani az önmagad. Ez nyugtalanító. Igen, úgy érezheted, hogy a talaj kicsúszik a lábad alól, hogy már nem tudod, ki vagy. De ez nem zavarodottság. Ez egy új kezdet. Végre elszakadsz attól a verziótól, amivé nevelték, és helyet teremtesz annak, hogy felfedezd, ki vagy valójában. Ezen a ponton normális, hogy szomorúság, düh, sőt félelem is felszínre kerül, mert a személyiség olyan régóta volt ott, hogy úgy érezted, te vagy. És amikor elkezdi elveszíteni a hatalmát, a régi, elnyomott érzelmek is felszínre kerülnek. De ez nem visszalépés. Ez megtisztulás. A tudatalatti felszabadul. A magány ebben a szakaszban már nem külső állapot, belső eszközzé válik, és tükörként kezd el működni, feltárva, lebontva, megtisztítva. Nem veszíted el önmagad, végre levedled a rétegeket. És miután minden felesleges eltűnik, ami marad, az valami hiteles kezdete. Valami, amihez már nincs szükség közönségre.
Valami, ami csak akkor virágzik, ha van bátorságod abbahagyni a menekülést önmagad elől, maszk nélkül. Az első, ami megjelenik, nem a könnyedség, hanem a sűrűség. Olyan, mint amikor kinyitsz egy évek óta bezárt szobát, és nézed, ahogy a por felkavarodik. A csend már nem csak üres tér, tükörré válik, és ez a tükör visszatükrözi mindazt, amit egész életedben elkerültél. A jungi pszichológiában ezt az elnyomott tartalmat árnyéknak nevezik. Minden, amit nem akartál magadban látni, a fájdalmad, a félelmeid, az impulzusok, a traumák, a szégyen, nem azért, mert gyenge vagy, hanem mert korábban nem volt helyed vagy támogatásod, hogy szembenézz velük. Az árnyék mindaz, amit kizártál, tagadtál, vagy elfogadhatatlannak ítéltél. És amikor kitartasz a visszavonulásod mellett, végül megtalálja a kiutat. Hirtelen visszatérnek a régi emlékek. Azok az érzelmek, amelyekről azt hitted, hogy már rég eltűntek, újra felbukkannak, méghozzá intenzíven. Névtelen szomorúság, cél nélküli düh, végtelennek tűnő félelem. A csend sikítani kezd, és itt adják fel sokan. Visszamenekülnek a figyelem elterelő dolgokhoz, a felszínes kapcsolatokhoz, az autópilóta kényelméhez, mert az árnyék fáj, és szembenézni vele kemény munka. Jelenlétet, alázatot, türelmet igényel. Nincs benne csillogás, nincs taps, de van benne igazság. Jung azt mondta, az ember nem a fény alakjainak elképzelésével válik megvilágosodottá, hanem azáltal, hogy tudatossá teszi a sötétséget. És pontosan ez történik itt. Nem visszafejlődsz, hanem megtisztulsz, és ennek a folyamatnak a fájdalma nem büntetés, hanem felszabadulás. Igen, fel akarsz adni. Kíváncsi leszel, hogy érdemes-e folytatni. De fontos megérteni, hogy ez a szakasz nem a vég. Ez a közepe. Ez a fordulópont. Ez a hajnal előtti legsötétebb óra. Az utazásnak az a része, amikor minden benned vissza akar menni. De a lelked már elindult előre, és nem akarja többé megismételni. Itt tévednek el sokan, de itt születnek újjá is néhányan. Mert azok, akik teret adnak ennek a konfrontációnak, átlépnek egy kapun. Azok, akik elfogadják az árnyékot, rájönnek, hogy mögötte erő rejlik. Tudatosság, erő. Nem pusztítanak el, átprogramoznak. És ami előbújik, bármennyire kaotikusnak tűnik is, az az átalakulásod alapanyaga. Az egyetlen kérdés, hogy újra feladod-e magad, vagy félelmed ellenére is előre haladsz. De nem mindenki saját döntéséből jutott el a magányba. Néhányukat belöktek, megsebezték, figyelmen kívül hagyták, hátrahagyták. És ez mindent megváltoztat. Az önkéntes magány az erő útja. De a kirekesztésből fakadó magány elsősorban fájdalom. Más dolog felébredni és azt mondani, inkább vagyok egyedül, mint hogy felébredjek és rájöjjek, hogy senki sem maradt, senki sem hallgatott meg, senki sem jött vissza. Sokan hordozzák magukban ezt a magányt, függetlenségnek álcázva, megtanultak egyedül boldogulni, mert túl sokszor csalódtak. Nem azért építettek falakat, mert szeretik a csendet, hanem mert a közelség fáj. És ez a fajta távolság nem szabadít meg, hanem megkeményít. Carl Jung arra figyelmeztetett, hogy a túl elszigetelt lélek összeomlik. Amikor az elszigeteltség túlélési stratégiává válik, az életenergia nem áramlik. Az ember védekező módba kapcsol, és ami önellátásnak tűnik, gyakran csak a újrakezdés iránti mély félelem. A magány és az elszigeteltség közötti határ vékony. De ez a különbség mindent megváltoztat. A magányban megtalálod önmagad, az elszigeteltségben megvéded magad. Az egyik gyógyít, a másik elrejti. Ezért olyan fontos, hogy őszintén feltegyük magunknak a kérdést. Én választottam az egyedüllétet, vagy csak hozzászoktam a hiányhoz? Békében vagyok, vagy csak érzéketlen? Ez a reflexió kényelmetlen lehet, de ez a változás kezdete. Mert csak akkor tudod megtörni az automatikus ciklust, ha felismered a fájdalmat.
a figyelmen kívül hagyott fájdalom megismétlődik. Az érzéketlen fájdalom mintává válik, és gyakran a nincs szükségem senkire mögött, az senki sem választott engem rejtőzik. Nem vagy törött, csak meg kellett védened magad. De talán most itt az ideje valami újnak. Ideje, hogy a csend újraválasztás legyen, ne büntetés. Ideje, hogy megszabadulj az elhagyatottság terhétől, és páncél nélkül jelenléteddel haladj magad felé. Az igazi magány gyógyít, a kényszerű magány megbetegít. Ennek a különbségnek a felismerése önmagunk gondozásának egy formája, és lehet az első igazi lépés afelé, hogy békében éljünk önmagunkkal. Amikor a lélek biztonságban érzi magát, a test is reagál, mert a test is megtanulja, hogyan éljen állandó riadókészültségben, hogyan védekezzen az elutasítás, a kritika, az elhagyatottság ellen. Hogyan feszüljön meg, csak hogy túlélje a félelmet, hogy nem fogadják el, hogy elfelejtik, hogy újra megsebeznek. Hosszú ideig talán nem is vetted észre, mennyire túlélési módban éltél. Mindig a legrosszabbra számítottál. Mindig próbáltad megvédeni magad valami láthatatlantól. Mindig visszatartott lélegzettel, feszült vállakkal, szűk mellkassal. De amikor helyet adsz a magánynak, nem büntetésként, hanem a újraegyesülés helyeként, az idegrendszered új üzenetet kezd el regisztrálni. Biztonságban vagy. Carl Jung azt mondta, a tudatalatti nem csak az elme egy dimenziója, a testbe is be van írva. Minden feldolgozatlan érzelem feszültséggé alakul. Minden megoldatlan történet fizikai blokkokként, megmagyarázhatatlan kellemetlenségként, krónikus kimerültségként nyilvánul meg. Ezért az igazi átalakulás nem csak az elmében történik. Érezni kell, meg kell emészteni, meg kell testesíteni. És pontosan ez kezdődik itt. Mélyebben kezdesz lélegezni, nyugodtabban alszol, kevésbé érzed szükségét, hogy magyarázkodj, védekezz vagy előre gondolkodj. A tested elkezd elmerülni a jelenben, és a jelen először nem tűnik fenyegetésnek. Ez a változás nem hirtelen, hanem finom, de mélyen felszabadító. Ekkor jössz rá, hogy már nem kell állandó riadóban lenned. Hogy létezhetsz anélkül, hogy bizonyítanod kellene magad. Hogy érezhetsz anélkül, hogy félnél attól, hogy elborítanak az érzelmeid. Ez az állapot nem elszigeteltség, hanem koherencia. Ez az a pillanat, amikor az elméd, a tested és a lelked ugyanazon a frekvencián kezd működni. Egy frekvencián, amelynek létezéséhez nincs szükség erőfeszítésre. Amely nem függ mások elismerésétől, hogy értékesnek érezd magad. Amely nem várja mások jóváhagyását, hogy békében lélegezhess. A magány már nem küzdelem. Ismerős térré válik, belső stabilitás helyévé. És ez a hely nem zárja ki a világot. Csak már nem függ tőle. Elkezdesz észrevenni, hogy van benne erő és gyengétség, hogy van védelem és jelenlét, és hogy egyedül lenni nem azt jelenti, hogy sebezhető vagy. Azt jelenti, hogy teljes vagy. És amikor a tested ezt érzi, elengedi magát. Leengedi az őrt, és hosszú idő után először egyszerűen csak létezel. Nincs feszültség, nincs rohanás, nincs félelem. A test megnyugszik, az idegrendszer pihen, és valami csendes, de nagyon is valós módon kezd kialakulni. Egy csendes, finom érzékelés, amely nem kiabál és nem kényszerít. Olyan, mint egy belső suttogás. Egy megmagyarázhatatlan bizonyosság, amit csak érezni lehet. Ez az intuíció. Az intuíció nem versenyez a világgal. Nem kell legyőznie a zajt. Egyszerűen csak vár. Várja, hogy teret adj neki, hogy abba hagyd a válaszok, magyarázatok, külső garanciák keresését, és elkezdj bízni a már meglévő, szunnyadó, de élő bölcsességben. Carl Jung az intuíciót a psziché 4 alapvető funkciójának egyikének tartotta.
Számára ez a logikai érvelésen keresztül nem elérhető mély minták, finom igazságok érzékelésének képessége volt. A lélekből, nem az elméből származó intelligencia. És ez csak akkor nyilvánul meg teljes mértékben, ha elég belső csend van ahhoz, hogy meghalljuk. Ebben a magaddal való jelenlét állapotában elkezded érezni, mi a helyes, mielőtt tudnád miért. Elkezdesz érzékelni az utakat, mielőtt látnád a jeleket. És ez nem varázslat, ez belső koherencia. A psziché harmonikusan működik, zaj és konfliktus nélkül. Elkezdesz apró dolgokra figyelni. Egy kellemetlen érzésre, amit korábban figyelmen kívül hagytál. Egy érzés, hogy valami már nem illik ahhoz, akivé válsz. Egy finom késztetés, hogy változtass irányt, és lassan elkezd jobban bízni ebben az érzésben, hogy kevésbé kövesd a világ elvárásait, és inkább a lelked jelzéseit. Ez a belső érzékelés nem igényel bizonyítást. Nem kell igazolnia magát, mert amikor kapcsolatban vagy önmagaddal, a kétség elveszíti erejét. És a helyére valami ritka dolog lép, a könnyed önbizalom. Ez nem arrogancia, ez tudás. Egy tudás, ami nem az egóból származik, hanem az önmagadból, a legmélyebb és legőszintébb részedből. Az a részed, ami mindig is tudta, de soha nem volt helye, hogy megszólaljon. Ez a tudatos magány igazi ajándéka. Nem csak elnémítja a külvilágot, hanem egy teljesen új belső világot tár fel. Egy világot, ahol nem keressük a válaszokat, hanem felismerjük őket, és ahol a jelenlét végre irányt ad. Az intuíció ébredésével valami mélyen benned kezd összehangolódni. Már nem keresed az irányt a világban, mert most már belülről jön. És ezzel a jelenléttel együtt kezd formát ölteni egy kép, a jövőbeli éned. Ez nem arról szól, hogy idealizálod a tökéletes változatodat, vagy nyomást gyakorolsz magadra, hogy valaki újjá válj. Ennél sokkal finomabb, mintha apránként kezdenéd érezni annak a személynek a rezgését, akivé válsz. És ahelyett, hogy üldöznéd őket, elkezd velük együtt járni. A jungi pszichológiában az én, az a vezető teljesség, a lelket koherens állapotban lévő teljes képe. Az a jövőbeli én szimbolikus kifejezése ennek az útnak. Nem egy elérendő karakter, hanem egy belső irány, egy élő iránytű. Kezded rájönni, hogy amit kívül kerestél, nem valami hiányzó dolog, hanem valami, ami már rezeg benned, és teret kér. És amikor elkezdünk ezzel összhangban élni, a döntések könnyebbé válnak, a határok tisztábbá válnak, a kapcsolatok új értelmet nyernek. Ez a jövőbeli én nem igényel erőfeszítést. Meghallgatásra invitál. Nem ítéli meg azt, ami még nem lettél. Minden lépésedet tiszteli. És minél közelebb kerülsz ehhez a jelenléthez, annál természetesebbé válik, hogy nemet mondj arra, ami már nem illik hozzád, és igent arra, ami igaznak tűnik. Olyan, mintha még mielőtt teljesen megvalósulna, már is elkezdnél lakni ebben az új, energetikai térben. Érzed a békét a teljesítmény előtt, a szabadságot a külső változás előtt, és ez megerősít, mert most már van egy hely, ahonnan cselekedhetsz, nem csak valami, amit üldözöl. Ez a mozgás csendes, de mindent megváltoztat. Ami korábban cél volt, frekvenciává válik. Ami korábban álom volt, állapot lesz. És abba hagyod a várakozást, hogy a világ megváltozzon, hogy békében élhess. Békében élsz, és a világ elkezd reagálni. Ez az a fajta jelenlét, amely nem követel, nem könyörög, nem alkalmazkodik. Vezet, és emiatt átalakít. Már nem futsz a múlt elől, és nem csak a jelent gyógyítod. Végre olyan emberré válsz, aki képes megőrizni azt, amiről egykor álmodtál. Eddig az utazásod nagy része a gyógyulásról, a zaj elhallgattatásáról, a fájdalommal való szembenézésről, az átalakulás megtartásáról szólt.
De valami megváltozik, amikor elkezdsz összhangban élni azzal a jövőbeli éneddel. Már nem próbálsz beilleszkedni. Most már megtartod. Sugárzol. Mintha apránként az energiád nem reakció lenne többé, hanem jelenlét. Nem reagálsz többé. Nem alkalmazkodsz a környezetedhez, az elvárásokhoz, a zajhoz, és elkezd sugározni egy frekvenciát, ami belülről jön. Egy frekvenciát, ami mindent szervez körülötted. Az analitikus pszichológiában Jung a psziché szabályozó központjáról, az énről beszélt. Amikor összhangba kerülsz vele, az energiád koherenssé válik. Nem irányít többé a hiány, az elfogadás iránti vágy, a visszautasítástól való félelem. Az érzelmi meződ integráltabbá válik, és a világ is érzékeli ezt. Az emberek másképp kezdenek bánni veled. A korábban ismétlődő helyzetek eltűnnek. A kimerítő dinamikák feloldódnak, nem azért, mert más ember lettél, hanem mert abba hagytad a rezgést. És azt is, ami fenntartotta őket. Már nem kell senkit meggyőznöd, vagy bizonyítanod. A jelenléted beszél helyetted, azt mondja, hallgattam magamra. Tiszteltem magam, és többé nem fogom magam feladni azért, hogy beilleszkedjek abba, ami nem szolgál engem. Ez az állapot nem arroganciáról szól, hanem integritásról. Nem kényszerítesz, kiállsz a véleményed mellett, nem zárkózol be, de nem is alázkodsz, hogy másoknak tetszel. Ez a hozzáállás rendkívül vonzó, mert ahol korábban keresés volt, most központ van. Észreveszed, hogy olyan élményeket vonzol magadhoz, amelyek tükrözik az új belső állapotodat. Nem jutalomként, hanem annak természetes következményeként, amivé váltál. A külvilág kezd tükrözni a belső világodat. És ez mindent megváltoztat. Ez a tudatos magány szépsége. Nem csak belülről változtat meg, átrendezi a körülötted lévő teret, és a gyakorlatban rájössz, hogy nem kell a tartozás után futnod, amikor teljes vagy, az élet jön hozzád. Most már a jelenléted nem könyörög, hanem sugárzik, és ami kisugárzik, az visszatér. Amikor az energiád stabilizálódik, a szerelem jelentése megváltozik. Nem többé az a hely, ahol feloldódsz, hanem az a tér, ahol megosztod magad, mert most már nem vágysz arra, hogy valaki kiegészítsen. Elég teljes vagy ahhoz, hogy szeress anélkül, hogy elveszítenéd önmagad. A tudatos magány ezt tanítja a gyakorlatban, mert megmutatja, hogy romantikus kötelék nélkül is teljes életet élhetsz, hogy a béke nem függ valaki jelenlététől, és hogy az igazi szerelem csak akkor virágzik, ha már nem próbálsz megmenekülni általa. Carl Jung azt mondta, egészséges kapcsolat nem születhet függőségből. Ahhoz, hogy a lelkek valóban találkozzanak, mindegyiknek meg kell találnia a saját középpontját. Ellenkező esetben az, amit szerelemnek nevezünk, fúzióvá válik, és a fúzió idővel ketrecgé alakul. Kezded tisztán látni azokat a kötelékeket, amelyeket korábban félelemből fogadtál el, azokat a engedményeket, amelyeket csak azért tettél, hogy ne hagyjanak el. Azokat a hallgatásokat, amelyeket a béke érdekében nyeltél le. Most mindez diszonánsnak tűnik, mert amikor teljes vagy, a szíved már nem tűri azt, ami a lényedet sebzi. Ez nem azt jelenti, hogy hideg, távolságtartó vagy elérhetetlen leszel. Éppen ellenkezőleg azt jelenti, hogy több jelenléttel, több őszintességgel, több tudatossággal szeretsz. Szeretsz, mert túlcsordulsz. Nem azért, mert hiányod van. Szeretsz választásból, nem üdvösségért. Ebben az állapotban már nincs szükséged arra, hogy a másik elismerjen, hogy tud, ki vagy. Nem alakítod magad, hogy illeszkedj a felszínes érzelmekhez. Teljesen odaadod magad, és ezért csak ott maradsz, ahol a teljesség tükröződik. Ez a fajta szeretet nem igényel kontrollt, nem könyörög viszonzásra, csak áramlik. És amikor viszonzásra talál, valami ritkát hoz létre.
Egy kapcsolatot, ahol két ember egymás mellett halad, anélkül, hogy az egyiknek össze kellene zsugorodnia a másik léte érdekében. Erre készít fel a magány. Egy szív, amely képes szeretni anélkül, hogy elveszítené önmagát. És amikor ez a szerelem megérkezik, nem félelemmel teli részeket talál, amelyek arra várnak, hogy kiegészüljenek, hanem valakit, aki már tudja, hogyan lehet teljes. Valakit, aki úgy döntött, hogy önmagával marad, mielőtt más társaságot választana. Most, hogy felismerted a tudatos magány értékét, felmerülhet egy kérdés. Hogyan kezdjem el fenntartani ezt az állapotot a mindennapi életben? A válasz egyszerű, de hatékony, jelenléttel. A legjobb módja annak, hogy elkezd, ha létrehozol egy teret, ahol újra kapcsolatba léphetsz azzal a verzióddal, aki már békében él. Ez a gyakorlat az aktív képzelet gyakorlása, amely Carl Jung pszichológiájának alapvető fogalma. Az egyszerű pozitív vizualizációtól eltérően az aktív képzelet híd a tudatos és a tudattalan között. Szimbolikus beszélgetés a psziché mélyebb rétegeivel. Ezért képes valódi változást előidézni abban, ahogy érzel, döntesz és élsz. Az ötlet az, hogy belső találkozást teremtsünk azzal, amit Jung az énnek, a teljességnek, a bölcsességnek, az irányultságnak nevezne. Ehhez néhány percet szánja csendre, de ne csak úgy bármilyen csendre. Szándékos csendre. A gyakorlat így működik. Ülj le egy csendes helyre, csukd be a szemed, és lélegezz mélyeket, amíg nem érzed, hogy az elméd lassulni kezd. Ezután gondolatban ismételgesd a következő mondatot. Itt vagyok. Ez az egyszerű megerősítés nem üres mantrá. Ez egy horgony, egy emlékeztető, hogy visszatértél önmagadhoz. Ezután szabadon képzelj el egy olyan változatot magadról, amely már békében él. Ez a kép lehet élénk, vagy csak egy érzés. A lényeg, hogy szimbolizálja a koherenciádat, a tisztaságodat és az összhangot azzal, ami benned igaz. Figyeld meg alaposan ezt a változatot, hogyan mozog, hogyan lélegzik ez a változatod, hogyan kezeli az élet kihívásait, mitől szabadult meg. Ezután tegyél fel magadnak két kérdést. Az első, mit tesz, engedsz el, hogy oda eljuss? A második, mit kell még látnom? Ezután csak hallgass. A válasz lehet egy mondat, egy kép, egy emlék, vagy akár egy jelentőségteljes csend. Ne ítélj, csak fogadd be. A végén köszönd meg nekik belsőleg, és mondd el szándékosan. Látlak, és felétek tartok. Ez a mondat pecsételi meg a találkozást. Nem arról van szó, hogy fantáziát teremts. Arról van szó, hogy elkötelezed magad a leginkább tudatos változatod mellett, aki már vagy. Ez a gyakorlat egyszerűnek tűnhet, de mélyen hat. Arra tanítja az elmédet, hogy elérje a jelenlét állapotát. Figyelmét befelé irányítja, és idővel megerősíti a kapcsolatát azzal, ami a legteljesebb önmagában. Ez egy szimbolikus lépés, igen, de minden igazi új kezdet egy szimbolikus gesztussal kezdődik, egy csendes mozdulattal, amely azt mondja: hazaértem, nem vagy üres, tele vagy önmagaddal, tele vagy azokkal a részekkel, amelyeket elfelejtettél, elnyomtál, elhallgattattál azoknak a kapcsolatoknak a nevében, amelyek nem láttak téged teljes egészében. A tudatos magányosság megmutatta ezt neked. Nem izolált téged, visszahozott önmagadhoz. Hosszú ideig azt hitted, hogy szükséged van valaki másra, hogy teljesnek érezd magad. Azt hitted, hogy az egyedül lét fájdalma a kudarc jele. De most talán már látod, hogy a fájdalom csak az út kezdete volt, a hívás, a kiindulási pont. Carl Jung azt mondta, a legfontosabb találkozások azok, amelyeket önmagunkkal élünk meg, és talán ez a legmélyebb találkozás. Az a pillanat, amikor abba hagyod a menekülést önmagad elől, és elkezded magadra nézni jelenléttel, nem ítélkezve, hanem őszinte érdeklődéssel.
Ami ebben a folyamatban született, az nem hidegség volt, hanem erő. Nem lettél kemény, egész lettél, és most olyan békét hordozol magadban, amely már nem függ senkitől, olyan tisztaságot, amelynek nincs szüksége jóváhagyásra. Egy energiát, amely már nem hajlik összefüggéstelen környezetekre, mert megtanulta sugározni a saját igazságát. Nem zárkózol el a világtól, magadat választod, belső gyökereket növesztesz, hogyha a szerelem megérkezik, és megérkezhet, akkor termékeny talajt találjon, nem pedig száraz földet, amely megváltásra vár. Ez az út nem a kapcsolatok elutasításáról szól, arról szól, hogy előkészítsd a teret, hogy azok már ne rejtekhelyek legyenek, hanem tükrök, a saját teljességed tükröződései. És most, hogy eljutottál idáig, mondd, mi változott benned ezen az úton? Mit fedeztél fel a magányodról és a saját jelenlétedről? Ha velem maradtál a végéig, írd meg kommentben. A jelenlétem elég. Ez a mondat nem csak azt jelenti, hogy végignézted a videót. Ez egy elkötelezettség magad iránt. És ha ez a tartalom megérintett, ha segített más szemszögből látni a magányodat, fontold meg, hogy támogasd a csatornát az alábbi köszönöm gombra kattintva. Ez a pénzügyi támogatás nem csak elismerés, hanem segít abban is, hogy továbbra is mély, kutatáson alapuló és gondosan elkészített videókat készítsek. A segítségeddel ez a csatorna még több embert elérhet, akiknek pontosan erre van szükségük, hogy meghallják, hogy az egyedüllét gyakran a legközvetlenebb út vissza önmagunkhoz. Köszönöm, hogy itt voltál. A következő videóban találkozunk.